Az út egy keresztúttal kezdődik. Megállhatsz ott, és meggondolhatod, melyik irányba menj, de ne tölts el sok időt gondolkodással, mert különben sosem fogod elhagyni a helyet. Amint megtetted az első lépést, felejtsd el örökre a keresztutat. Különben azzal a haszontalan kérdéssel fogod magad folyamatosan kínozni, hogy vajon a helyes utat választottam? Az út nem tart örökké. Áldás egy ideig az úton járni, de egyszer vége lesz. Ezért készülj fel arra, hogy bármelyik pillanatban elhagyd. Sose szokj hozzá túlságosan semmihez. Se az eufórikus órákhoz, se a végtelen napokhoz, amikor minden olyan bonyolult és a haladás lassú. Ne feledd, előbb vagy utóbb megjelenik egy angyal, és az utad véget ér. Becsüld meg az utad, a te választásod volt, és ahogy tiszteled a földet, amelyre rálépsz, úgy fogja tisztelni ez a föld a lábaid. Tégy meg mindent utad megóvásáért, megtartásáért, és ő ugyanezt fogja tenni érted. Légy jól felszerelkezve, hordj magadnál kis gerebjét, ásót, bicskát. Értsd meg, hogy a bicska nem használ száraz levelek ellen, és a gerebjék nem alkalmasak mélyen gyökerező növényekre. Tudd, mikor, melyik eszközt kell használni. Az út előre és hátra halad. Néha vissza kell menned, mert valami elveszett, vagy egy üzenet, mit át kell adnod, véletlenül a zsebedben maradt. Egy jól gondozott út lehetővé teszi számodra, hogy nagyobb problémák nélkül vissza tudj menni. Előbb az úttal törődj, ne azzal, ami körbevesz. Ne hagyd, hogy összezavarjanak az útszéli száraz levelek, vagy az, hogy mások gondozzák útjukat. Arra fordítsd energiád, hogy gondozd, és megóvd a földet, mely befogadja lépteidet. Légy türelmes. Néha ugyanazt a feladatot kell ismételni, mint például kihúzni a gyomokat, vagy feltölteni a lyukakat, melyek egy váratlan zápor után előtűnnek. Ne bosszankodj, ez is része az utazásnak. Az utak keresztezik egymást. Az emberek elmondhatják, milyen az idő. Hallgasd meg tanácsukat, és hozd meg saját döntéseidet. Csak te vagy felelős az útért, melyet rád bíztak. A természet saját törvényeit követi. Ezért fel kell készülnöd a hirtelen változásokra ősszel, a síkos jégre télen, a virágok kísértésére tavasszal, szomjúságra és záporokra nyáron. Hozd ki a legtöbbet mindegyik évszakból, és ne panaszkodj a jellegük miatt. Tedd utadat önmagad tükrévé. Sose hagyd magad befolyásolni azáltal, ahogy mások gondozzák útjukat. Van saját lelked, amire figyelj, és vannak madarak, hogy elmondd, mit dalol lelked. Legyenek történeteid, körülötted mindenki számára, szépek és kellemesek. Mindezek felett hagyd, hogy történeteid, melyeket lelked mesél utak során, az út minden másodpercében visszhangozzanak. Szeresd az utad, és vezessen az Úr, és segítsen minden egyes napon, minden egyes évben, jövőre is.